Sziasztok, Marika vagyok. Megmutatom nektek a fogföldi ibolyáimat. Most már kezdenek levirágozni, hát most kellett meggondolnom, hogy megmutassam, hát nem tudom, mérem eddig. Na, én úgy szaporítom, azt is elmondom, hogy látjátok, ledugok egy levelet. Egy levelet ledugok, és akkor abból kinőnek a... Itt ez a levél, ez. Ez már megy tönkre. Van, amelyiket kétszer is fel lehet használni. És akkor ott már kinőttek a kis levelek, egy kicsit nagyobb lesz, akkor szétültetem. Ez nagyon szép volt, de hát ugye már megy tönkre, meg a földjét is, hogyha levirágzik, akkor ki kell cserélnem, mert ugye ez a fehér, ez most nem is tudom, hogy mitől van, de tudom, hogy ilyenkor már a földet cserélni kell, amikor így kifehéredik a földje. És ide öntöm bele a vizet, úgyhogy teleöntöm hetente, két hetente, ahogy kívánja. Itt egy másik fajta, ugye ez volt az ezelőtti, itt egy másik fajta, hát ezt is ugyanúgy szaporítom. Lehet, hogy ennek is van ledugva, van, látjátok, annak is ott le van dugva, nyakig ledugom, úgyhogy a levélnek a nyakáig, és akkor nézzétek meg, ma ott a kis levél. Ezt is majd cserélem a földet. Az idén tavasszal nem cseréltem, pedig mindig ki szoktam cserélni. Na, itt egy következő, ennek ilyen a virágja. Ez nagyon kényes. Hát ezt szaporítani, ez katasztrófa. Kettő van belőle azért. Látjátok, itt van, de ez... Ennek még nincs is új hajtása, de lehet, hogy ma a levélnek van gyökeresedése, pedig ma a levél megy tönkre. Úgyhogy ez nem nagyon szokott jó lenni. Ez ugyanolyan, mint az ezelőtti. Ez megint egy másfajta. Ugye ez az hasonlít ehhez, de ennek fodros a levélszél, meg más lila egy kicsit, ennek meg nem. Megmutatom a többit is. Akkor van egy ilyen fajta, ebből van talán öt cseréppel is. Ez nagyon szapora. Ezt nem is szoktam ledugiszálni levelet, mert hajt a gyökér mellett. Akkor van egy ilyen, személyigazolványomat csináltattam, és ott a hölgy, aki hosszabbította a személyigazolványomat, vagy mit tudom én, minek mondják, igen, meg lett hosszabbítva. Na, ott volt mellette egy fogföldi ibolya, aztán mondom, ilyen nekem még nincs. Azt kértem tőle, egy levelet adott, és ide nézzetek, egy levélből, ugye lett először ez a nagy, és akkor ugye nem ment tönkre a levél, újra ledugtam, mikor ez a hajtás már meglett. Újra ledugtam, most egy dzsumbuj van itt, ezt is szét kell ültetnem. Kis aranyos lila. Akkor van itt egy másik fajta. Ez is nagyon szép, ezek ilyen apró kis szirmok. Ez, ha elraknám innen, még világosabb helyre, teljesen más virág lenne. Ugye közben ki kell törnöm belőle, ami megszárad. Hát állandóan figyelgetem, ám lehet nem győzöm, mert elég sokban. Minden ablak majdnem tele van. Van itt egy ilyen rózsaszín. Ennek is látom, dugtam le levelet. De... Ez mi? Meg itt is le van törve egy levél. Ó, ez már szomjas is, látjátok, mikor így már ilyen a föld, hogy odébb tudom mozgatni. Na, takaríthatok. Akkor már öntözni szoktam. Ez nagyon szép különben. Ebből nincs is sok, ha jól tudom. Akkor van itt egy fehér. Ebből is van több. Ez is szép. Szépek a levelei is.
Ez nem tudom milyen fajta, mert most nincs rajt virág, de itt is le van nyomva egy pár levél. Akkor van itt egy ilyen gyönyörű kék, szebb, mint amit láttok. Kár, hogy nem adja vissza. Nem tudom kikapcsolni így a vakut, mert szerintem azért nem adja vissza ezt a nagyon szép színt. Itt is van ledugva levél. Már tiszta föld lett az ujjam. Nem adja vissza a színt. De akkor van, ez például ugyanolyan, mint amit láttok. Hát nem ez se. Látjátok, ennek a szirmai, mintha csillognának. Mint a belenne kámban ilyen csillogos körömrakkal. Nagyon szép. Ez is szebb életben. Itt is van lenyomva levél, de itt sem. Itt sem. Hajt még. Hát köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Életben azért szebbek, azt elmondhatom. Itt ennek is valami baja van már. Elég sokáig tudnak virágozni, valahogy, hogy egy hónapig is rajta virág, vagy még tovább. Hát ennyiféle van, meg ugye egy-kettő még nem virágzik, úgyhogy még van ám más fajta is, de mondom, nem tudom melyik, milyen, amelyikek nem virágoznak azok közül. Mondom, valamit mutatok nektek, szép kis fogföldívójáimat. Örülök, hogy megnéztétek ezt a videót is. Sziasztok!